Sziasztok! Pro-Minecraft Gamer vagyok. Nyertem egy iPhone-t? Szerintetek? Nem. Ezek csak hülyeségek. Nézzük, meg is mutatom, hogy miért lenne az. Még egyet pörget. Oké. Jó van. Egy iPhone 7. Igen, de ezt nem kapják meg. És meg is mutatom, hogy miért. Hát, ide jönnek. Előbb próbáltam. Nyilván. Na, én mondtam. Előbb én nekem ugyanezt dobta ki, hogy jó lett. Ide beírunk egy valóstani szám. 1, 0, 9, gyere. Jó. Telekom. Jó, gyerekek, ez 4-es, 5. 9, 4. No. 0, 9, 18. Mi ez a nyek? 0, 4, 1, 5, 6. Jó van. Hát, ez itt mi alul? Vihráj. Gyerekek, itt lenne a végen. Sose higgyetek ilyen oldalaknak, mert mindig csak átcsapnának, és az SMS-t költenének, amivel levonják a pénzeteket. Tanulság, előjöjjetek be ilyeneknek. Pro-Minecraft Gamer voltam, sziasztok!